nem érdemes a hőszigeteléssel foglalkozni, mert hogy úgyse fog megtérülni. Aztán amikor bejut a baj, akkor mindenki kapkod a fejéhez. Padlásföldén hőszigeteléssel akár 300 köbméter gázt meg lehet takarítani. 1700 köbméteres fogyasztásról 1100 köbméterre le lehetett tornázni a fogyasztást. Extrém január, extra fűtési számla. Lement a 2026-os év januárja, és néhány napja már pontosan tudom azt, hogy otthon mennyi gázt fogyasztottam a fűtéshez. Sziasztok, Rezsnyák Péter, kivitelező építész vagyok, egyébként passzív háztervező is, úgyhogy egy kicsit többet foglalkozok ezzel az átlagnál. Nem mondok újat azoknak, akik most nézik ezt az adást, de ha később nézed vissza, akkor annyit kell az egészről tudni, hogy 2026-os év januárja egy kicsit hidegebb lett az átlagosnál, még -12 fokba is belekacsintott a hőmérő, és elég hosszú ideig megmaradt a hó. Talán valamikor január legelső napjaiban leesett a hó, és ez elég szépen meg is maradt. Az utolsó hófoltok most kezdenek elolvadni. Nagyon-nagyon régen volt már ilyen, de hogy mennyire extrém ez, vagy mennyire különleges, arról mindenképpen érdemes pár szót beszélni, és leginkább az energia gazdálkodás, a hatékonyság szempontjából. Bizonyára tudjátok, hogy korábban én csináltam némi energetikai korszerűsítést a családi házamon, ez volt az úgynevezett tetőm projekt, amikor a tető rétegrendjét felülről megbontottuk, lehőszigeteltük az épületet, idén nyáron pedig nyilászárót cseréltünk, a Marshallnak az ablakait építettük be, 3 rétegű melegperemes nyilászárókat, amiket egyébként nagyon örülök, hogy megléptem. Egyetlen dolog volt, ami visszatartott korábban a felújítástól, hogy nagyon tartottam a kosztól, a mocsoktól, az egészen való kínlódástól, de végül rászántam magam, és azt mondom, hogy nagyon megérte. De mit mutatnak a számok? Az volt a korábbi megállapítás, hogy amikor leszigeteltem a tetőteret, akkor közel 300 köbméter gázt megtakarítottam azzal, hogy egy jobb minőségű tetőtér hőszigetelést készítettem. Azt tudni kell, hogy korábban is kb. 30-35 cm üveggyapot volt benne, már amennyire ez nem esett össze, de az eredeti beépítési vastagság az bőven meghaladta a követelményértéket. Így is egy 160 négyzetméteres családi ház éppen hogy tudta hozni az 1700 köbméter körüli értéket, és így benne maradtunk a kedvezményes tarifába. Leginkább komfortokok miatt, és amiatt, hogy az ember az idő múltával egyre kevésbé szeretne idősebb korában a tetőn mászkálni akár, vagy lakásfelújítással foglalkozni. Szóval úgy döntöttünk Szakini asszonnyal, hogy több mint 2 évvel ezelőtt belevágtunk ebbe a tetőfelújítási programba, és mint ahogy mondom, 300 köbmétert biztosan megtakarítunk évente, hiszen már az elkészülés évében látható volt ez a megtakarítás, és utána a következő évben is. Az idei év az egy kicsit rendhagyó volt, ugye egyrészt nem látjuk még, hogy mi a dolog vége, másrészt bejött a képbe egy nyilászáró felújítás is. A tapasztalat az, hogy az őszi hónapokban, decemberig bezárólag, az előzetes számítások szerint körülbelül havi 20%-ot takarítottam meg a korábbi év fogyasztásaihoz képest, mindezt úgy, hogy már a tetőhőszigeteléssel is csökkent a fogyasztás. Miért érdekes ez? De egyszerűen azért, mert látni kell azt, hogy mennyit lehet megtakarítani, mondjuk egy 300 köbmétert lehetett a tetővel, javult a bázis, vagy csökkent a bázis, és így százalékban kifejezve már nyilván kicsit kisebb a megtakarítás, de mindenképpen számottevő. A nyilászárókkal is úgy érzem, hogy egy 20%-ot biztos, hogy fogtam rajta, és minden mellett komfortosabb lett a dolog. Tehát most ott tart ez a 160 négyzetméteres épület, ami pontosan megfelel az 1995 környéki hőtechnikai előírásoknak. Botor voltam, hogy betartottam az akkori előírásokat, és egész pontosan nem haladtam meg az akkori követelményeket, és így az akkori szabványoknak megfelelő épületet építettem, és így tudtam akkor megcsinálni ezt az 1700 köbméter körüli értéket. Nyilván fiatalabb koromban, ezelőtt 25-30 évvel nehezebb volt megkeresni a fűtésre valót, manapság ez kisebb problémát okoz, majdnem azt mondom, hogy szinte nem ez a fő kiadása a családnak, hála Istennek. Ezt így azért 56 évesen nem érzem egy különleges csodának, de nyilván hálás vagyok a sorsnak, hogy ezt megértük. De a lényeg az, hogy
Nem csak a megtakarítás és annak a mértéke a lényeges, hanem a komfortfokozat növekedése. De fontosak a számok is. Miért? Idén, januárban körülbelül egy 80 köbméteres többletfogyasztást okozott ez a decemberi hideg, körülbelül 390 köbméterre ugrott fel a januári fogyasztás, nagyságrendileg a tavalyi évnek a fogyasztása ugyanebben az időszakban 310 köbméter volt. Mindez úgy, hogy a hideg lényegesen nagyobb volt, folyamatosan otthon voltunk, és mérhetően hidegebb volt a külső időjárás. A fűtési szokások azok alapvetően nem változtak. Persze egy-egy ilyen rövid időszakasznak a mérése azért nem perdöntő, de fontos adatokat ki lehet ebből szűrni. Szóval azt akarom ebből kihozni, hogy egy épület hőszigeteléssel, mondjuk amiért a tetőre vonatkozik, meg lehetett takarítani 300 köbmétert, míg egy hideg hónap 80 köbméter plusz fogyasztást okoz. Ezzel szemben a sajtó tele volt azzal, és a média, hogy milyen katasztrofális tél van, milyen szörnyűség van, és hogy óriási nagy beavatkozásra van szükség, mert különben katasztrófa történik. És nagyon kérek, hogy mindenki próbálja most a pártszimpátiáját egy kicsit félretenni, és a számok nyelvén próbáljunk reálisan gondolkozni. Én mérnök vagyok, a számokkal szeretek foglalkozni, bár nyilván a városban, a világban él az ember, és így a városnak az ügyei, a polisznak az ügyei, a politika nem tudják az embert érintetlenül hagyni. Szóval óriási politikai beavatkozásra volt szükség azért, mert egy téli hónapban 20%-kal megnőtt a fogyasztás. Sok ok vezetett ide, és a jelenlegi egyik mértékadó vélekedés az az, hogy mindenre azért volt szükség, mert hogy egy ilyen több ársávos gázárat vezettek be, ami ugye azt jelenti, hogy bizonyos fogyasztásig rendkívül olcsó a gáz, míg afölött rendkívül drága. Ha megnézzük a világpiaci helyzetet, hozzáértő okos emberek azt mondják, hogy az úgynevezett olcsó gáz nem annyira olcsó, nem is annyira olcsó, közelebb van a piaci árhoz, sokkal inkább, mint az egyébként 7-szeres gázár. A gázfűtés egyébként kényelmes, komfortos, gombnyomásra működik, jól szabályozható, nincsen szállópor, ami egyébként egy nagyon fontos tényező, egészségre nagyon komoly hatása van, hiszen pont ott keletkezik a szállópor, ahol egyébként élünk, és beszipákolják azt az emberek, a szomszédok. Szóval nem egy egészséges dolog az a sok korom a levegőbe, ami a szilárd tüzeléssel oda kerül. Tehát jó dolog lenne a gáz. Azonban mivel van egy ilyen eltérítés benne, így nagyon sok épületnek a fűtése egy pont után gazdaságtalanná válik. Egy rosszul hőszigetelt Kádár kocka, amit egyébként nagyjából úgy méreteztek annak idején, hogy akár 200 mázsa szénnel is lehet fűteni, hiszen a bányászok kaptak ilyen szénjárandóságot, úgyhogy egy Kádár kocka biztos, hogy nem lesz olyan meleg, és egy gázkazán nem fog olyan meleget adni, mint 200 mázsa szén. Aránybeli óriási különbség van. Mégis mi itt a fő probléma? Leginkább az, hogy békeidőben, amikor nincs akkora figyelem azon, hogy mennyi gázt is fogyaszt el az ember, akkor nagyon könnyen azt mondják az emberek, hogy nem érdemes a hőszigeteléssel foglalkozni, mert hogy úgyse fog megtérülni, stb. Aztán amikor beüt a baj, akkor mindenki kapkod a fejéhez, és különösen, hogyha politikai események várhatóak a következő néhány hónapban, legyen az akár egy választás, akkor pedig a politikusok megint csak politikai eszközhöz nyúlnak, és hirtelen azt mondják, hogy akkor ők ezt gyorsan mellényzsebből kifizetik, ezt a különbözetet. Ami egyébként nem is óriási, hiszen 80 köbméter gázról beszélünk egy 160 négyzetméteres épületnél, ami egy kicsit is jobban szigetelt az átlagnál, de nagyságrendjében nem lehet ez sokkal több egy egyéb épületben sem, és mégis politikai beavatkozás szükséges. Mi ezzel az én problémám? Leginkább az, hogy megint beavatkozunk a normális piaci folyamatokba. Ha nagyjából az árán lenne minden megfizetve, akkor az emberek elgondolkoznának jobban azon, hogy mekkora családi házat építenek. Lehet, hogy építenek egy szobával kisebbet, de az energiahatékonyabb. Vagy lehet, hogy nem a külcsínre fordítanak akkora hangsúlyt, hanem azt mondják, hogy legyen egy kicsit jobban szigetelt, és kevésbé leszünk kitéve a különféle környezeti és egyéb hatásoknak. Hát a politikai hatásokról ne is beszéljünk. Tehát amint látjátok, 1700 köbméteres fogyasztásról nagyságrendileg előrevetítve 1100 köbméterre le lehetett tornázni a fogyasztást.
sokkal barátságosabb. Mi a további problémám ezzel? Folyamatosan belenyúlunk ezekbe a piaci folyamatokba, és újból újra termeljük azt a problémát, amivel már 40 éve szenvedünk. Én emlékszem még arra, amikor édesapámmal gázolajos hordókkal mentünk a közeli Áfor kútra, és háztartási tüzelőolajat vittünk haza, ami nyilván egyre jobban drágult, majd a szüleim kínlódtak azzal, hogy különféle egyéb energiahordozókat próbáltak használni, bízva abban, hogy azzal majd olcsóbb lesz a fűtés. Mára egyértelmű, hogy a különféle szociális támogatásokkal eltérített tüzelőár nem vezet igazából sehova. Folyamatosan politikai döntéseket kell hozni annak érdekében, hogy valahogy a dolog átviselhető legyen. Én azt gondolom, hogy az energiapolitika meg a szociálpolitika, ha kézbe is járnak, de külön kell őket választani. Akkor, amikor egy épület energetikájáról beszélünk, akkor minél magasabb energetikai szintű épületet kell építeni, hiszen az az épület ott fog maradni a következő 40-50 évre. Nézzük meg a Kádár kockákat. Megépültek 1970-ben, 50 év fölött vannak az épületek, és még mindig fizetjük azt a számlát, amit akkor nyújtottak be nekünk tulajdonképpen, amikor azok az épületek rossz energetikával megépültek. Akkoriban nem tudták, hogy hogyan lehet jól és energiahatékony építeni, nem is nagyon voltak hozzá meg az anyagok. Maximum salakkal megrakták a padlást. Ezzel szemben most már sokkal-sokkal többet tudunk az energiahatékonyságról. Azon az árszinten, amiből 1990-ben tudtunk vásárolni mondjuk 5 cm hőszigetelő anyagot, abból a pénzből, most az arányokat figyeljük, nagyságrendileg nagyobb hőszigetelő anyag mennyiséget tudunk megvásárolni. Sajnálatos módon, amit a szakma és a jogszabályok ajánlanak energetikai színvonalat, az még mindig messze elmarad attól, amit reálisan meg lehet valósítani. Azok az energetikai szintek, amiket most a szabályok, szabványok, jogszabályok előírnak, azok egymás mellett redundáns rendszereket írnak elő. Előírnak egy viszonylag komoly hőszigetelést, és mindamellett egy drága, komoly és bonyolult fűtési-hűtési rendszert is kell az épületbe tenni. Ha egy épületet energiahatékonyra megépítünk, akkor lényegesen kisebb fűtési energiával lehet üzemeltetni, és töredéke nagyságrendű fűtőberendezéssel lehet azt üzemeltetni. Ha eljutunk egészen a passzívház szintig, akkor szinte elenyésző fűtési berendezést kell csinálni, nem kell bonyolult padló, mennyezett fűtés és hasonló dolgokban gondolkozni, minimális eszközökkel lehet a hőt pótolni. Erre példa a 200 éves ház a Fiaméknál, ahol néhány elektromos radiátorral nagyon költséghatékonyan meg lehet oldani a fűtést, egyszerűen azért, mert utólag hőszigeteltük, korszerűsítettük. Szóval hova akarok kiukadni? Tisztában kellene végre azzal lenni, hogy egy nagyon lassú folyamat az épületeknek az energetikai színvonalát javítani. Éppen ezért minden erővel azon kellene lenni, hogy azok, akik döntési helyzetben vannak, választanak, hogy milyen hőszigetelést tesznek az épületükre, milyen épületgépészeti rendszereket alkalmaznak, akkor ők a leghatékonyabbat és a lehető legjobbat építsék be, hiszen hosszú évtizedekre az lesz. A legszegényebbek, a legelesettebbek, azok kapják meg a megfelelő szociális támogatást, hiszen nem állapot, hogy egy jóléti társadalomban valakik megfagynak. Ugyanakkor mindenkit rá kell arra vezetni, és fogalmazunk csúnyán, rá kell arra szorítani, hogy igenis az energiahatékonyság az egy különleges prioritást kapjon. Ne csak azonnali megtérülésben gondolkozzunk, hanem valóban gondolkozzunk hosszú távú fenntarthatóságban is, mert azok az épületek, amik most megépülnek, hosszú évtizedekig itt lesznek, és abba fogunk lakni. És itt a példa, még egyszer hozom a számokat, mert nem lehet elégszer mondani. Egy padlásfödém hőszigeteléssel akár 300 köbméter gázt meg lehet takarítani egy épületben. Ez még ennél sokkal több is lehet, hogyha egy rosszabb állapotú épületet újít fel valaki. Tehát érdemes hőszigeteléssel foglalkozni, érdemes a padlást lehőszigetelni, érdemes a nyilászárókat kicserélni, és érdemes a komforton javítani. Ha nyilászárót cserél valaki, akkor nem csak arra kell gondolni, hogy az szép színes legyen, hanem adott esetben arra kell gondolni, hogy megfelelő 3 rétegű üvegezéssel készüljön, meleg peremmel készüljön, és adott esetben vastagabb tokszerkezettel. Ne érjük be a minimális 70 mm-es tokkal, hanem egy vastagabb, masszívabb, jobb hőszigetelő képességű tokot építsünk be. Mindez azt tudja elősegíteni, hogy ha lesz egy ilyen, nevezzük fűtési sokk, hogy hirtelen 20%-kal több energiára van szükség egy hónapban, ez nem fogja az országot
falhoz állítani. További problémám a dologgal az, hogy mindez először 50 milliárd forintba került az országnak, de úgy tűnik, hogy ez lesz 55 milliárd is. Ezt a kormány egyből bemondta, és egyből a miniszterelnök, hogy ezt a kormány kifizeti. Na most jól tudjuk, a kormánynak nincs pénze, csak összedobott adóforintok vannak. Ebből kapásból bejelenteni, hogy ezt már pedig ők kifizetik, én azt gondolom, hogy egy kicsit merész kijelentés. Aztán persze jönnek a pontosítások, hogy ki kap, ki nem kap, ki hogyan kap, és ebből aztán természetesen megint viták és nézeteltérések vannak. Arról nem beszélve, hogy az 55 milliárd forint, ez gyakorlatilag a költségvetési hiánynak az 1%-a, ha jól számolom. Tehát gyakorlatilag január van, és egyetlen mondattal már is egy ilyen nagyságrendű döntést meghoznak, hogy 55 milliárd forintot úgymond kifizetnek a fűtés különbözetre. Én azt gondolom, hogy nagyon sok ember, hála Istennek ebbe az országba ezt ki tudja fizetni. És ki is fizette volna. Nem okozott volna problémát. De ez megint csak azt mutatja, hogy van egy gondoskodó, paternalista állam, aki fölöttünk atyáskodik, mindent meg akar oldani, osztja, szorozza a pénzt különösebb egyeztetés nélkül, és mindeközben az eredője a dolgoknak az, hogy tulajdonképpen mi mindegy, hogy mit csinálunk, majd a jóságos atyuska valahogy gondoskodik rólunk. Én azt gondolom, hogy ez egy rossz politikai irány, mindamellett, hogy a szociálpolitikának nagyon fontos szerepe van. De én, mint építész, és én, mint mérnök, passzívháztervező, azt tudom csak mondani, hogy nagyon fontos lenne odafigyelni arra, hogy energiahatékonyabb és energiabiztonság szempontjából sokkal jobb épületeket kellene építenünk, nem lenne szabad megépíteni vadonatúj sportcsarnokot kétrétegű üvegezéssel, mint ahogy ezt itt megcsinálták Székesfehérváron, mert ezek az épületek energiát igényelnek, és mondhatnánk energiát zabálnak, hogyha nem megfelelően vannak megépítve. Alapvetően az, hogy olcsó vagy drága pénzért szerzi be az országot az energiát, az ország nyilván nem mindegy, de arra is oda kell figyelni, és legalább ennyire oda kell figyelni arra, hogy mennyire pazarolunk ezzel az energiával. És ezt a pazarlást szociálpolitikai eszközökkel fokozni szerintem kifejezetten bűn. Úgyhogy nekem erről ez a véleményem, és persze lehet máshogyan gondolni, kíváncsi vagyok, hogy ti erről mit gondoltok, de nekem ez az álláspontom. Azt gondolom, hogy minél energiahatékonyabb épületet építünk, annál kevésbé fog fájni az energetika miatt az épületünk. És persze nem egyik napról a másikra megy ez, ehhez hosszú idő kell, de aki döntési helyzetben van, az igenis figyeljen erre oda. Nem véletlenül írtam meg az Egyszerűen Passzívház című könyvemet, amit gyakorlatilag kifejezetten annak szenteltem, hogy energiahatékonyabb épületeket tudjatok építeni. Akár felújítatok, akár újat építetek. Itt a másik könyv az Egyszerűen Felújítás, ami 2 kötetes, csak az egyiket tettem ide. Ez pedig kifejezetten arról szól, hogy hogyan tudjátok úgy felépíteni az épületeteket, hogy egyre hatékonyabb legyen energiafelhasználás szempontjából is, ha már ennek a mostani videónak ez a témája. Úgyhogy én azt gondolom, hogy bármennyire is mást mutatnak a környezetünkben levő hatások és jelenségek, ti nagyon fontos, hogy odafigyeljetek arra, hogy igenis energiahatékonyan építkezzetek, mert kevésbé fog benneteket érinteni az a probléma. Nem lesztek arra utalva, hogy valaki átvállalja helyettetek a számlát, és az a valaki igazából nem más, mint saját magatok. De én azt gondolom, hogy összességében mégiscsak jobb az, hogyha tudjuk, hogy kordába tudjuk tartani magát az energiaszámlát is. 2 zárójelben hozzá kell tenni, hogy az, hogy elkötelezzük magunkat, hogy egyik vagy másik irányból jöjjön az energia, megint csak nem egy szerencsés dolog. Én azt gondolom, hogy ebbe is sokkal jobb az, hogyha több irányból biztonságosan tudunk energiához jutni, és adott esetben a későbbiekben nem neveznek minket hullarablóknak, és nem olyanoktól vesszük az energiát, ahol bizony ezzel a pénzzel egyáltalán nem normális és nem humánus dolgokat támogatnak. Úgyhogy nekem erről ez a véleményem, és persze neked lehet, hogy más, én ezt is elfogadom, de érdemes ezeket a szempontokat is végig gondolni. Sziasztok, építkezzetek jól, Isten áldott tisztes ipart! Sziasztok!